Értik, hogy a pina kapotik. Aki rajta kapotik, szigorúan büntetik. Hát esetleg megijedni. Először is az idei szavazás éve volt, ezért a tanács ismét cselkész tervet csiszolt. Szükség volt a lakosság szavazására, és ezért támaszkodtak fergeteges csodákra. Valamivel ki kellett szúrni a lakosság szemét, ezért aszfaltozták le a falu felé. De az embereknek ez nem volt elég, több kellett, ezért a faluba azóta vezetik már a vizet. Másodszor, Horváth Gyuszi mivel a szavazást elvesztette, ezért az erejét a mezőgazdaságba fektette. Egy traktort akart beújítani, de csak a régit tudta lefesteni. Harmadszor, tudni illik, új lakon is a lenyugvó napnak is van ereje. Ezt egyik öreg csődörünk bizonyította be. Az öreg kecske is megnyalja a sót, remélem értik a szót. Ez a mondás erősen jellemző, mert kis hiány teherbe ejtette a szomszéd nőt, pedig mindig mondjuk, én beteg ember vagyok. Mikor nőről van szó, rögtön meggyógyul, és úgy mozog, mint a mezei nyúl. Kéne vele én is, egy-két csábos, vendecskét meglátom. Megy egyszer! A nagy jó szopós barátom az útászokkal munkálatot szervezett. Így a bár mellé lábtenész pályát rendezett. Most már mama kell adjon neki kaját, mert a híres szakásnak nem kóstolja többé a vacsoráját. Úgyhogy vigyázzanak, hogy tolnak az asszonya, ehetnek a szomszédból. Ötödször. Kinn a mezőn gyenge a termés, de ez is kezdett kopni, ezért 3 muskétást állítottak ki. Végzik ők a dolgokat szívvel, lélekkel, de egyik sem a reggeli nyálával indul el. Esznek, isznak, jól élnek, a tolvajokkal henyélnek, így hát megmarad a termés, lesz belőle nekik jó fizetés. Hatodszor, Völgyőri edzőnek át kínozza a falu összes focistáját. Csapatuk ezért gyengén halad előre, mert a fiúk nem jelennek meg idejűre. Hetedszer, most már eljelente nem csak a tyúkot lopják, hanem a szárítól a fiatal lányok tangáját is. Vigyázzanak asszonyok a tangára, mert itt is ányok. 8-szor, lassan zárom a mondókámat, de még elmondok egy kis pletykaságot. Az idei nyár a szőlőnek nagyon kedvezett, ezért a gazdák spanyolból rendeltek őrszemet. Gondoltam, itt ilyen nem történt meg. Jó hegylaki gazdák rögtön összefogtak kézzel lábbal. Szeretettel várunk estére mindenkit a kultúrotthonba 9 órától bár. Aki betöltötte a 100 évet, az ingyen, aki nem, annak pedig sajnálom. Jó szórakozást!